Mai vendégünk Ferenczy Tamás, biostatisztikus. Ő az Óbudai Egyetemen van főleg, és mellékesen a Corvinuson és a Semmelweis Egyetemen, ilyen egyetemi tanár, és több mint 300 szakcikke jelent meg, és a kedvenc műfaja az esszé. Köszönöm szépen nagyon a felvezetést, és szeretettel köszöntök én is mindenkit. Ugye ahogy elhangzott, én alapjáraton és polgári foglalkozásomat tekintve biostatisztikus vagyok, és a mostani előadásom is. Ha valaki nagyon szeretné címkézni, akkor mondhatja, hogy biostatisztika, de én nem igazán szeretem ebben az esetben ezt a kifejezést. Két okból sem. Egyrészt nem lesz olyan értelemben matematikai, statisztikai, nem kell arra felkészülni, hogy képletek, meg levezetések, meg bizonyítások lesznek. A másik, sokkal fontosabb, hogy amiről szó lesz, és ezt kifejezetten hangsúlyozni és üzenetként átadni szeretném, az nem olyas valami, ami legalábbis szerintem a statisztikusoknak érdekes. Ellenkezőleg én azt gondolom, hogy azok a dolgok, amikről beszélni fogok, az bárkinek, minden újságolvasó állampolgárnak fontos, hogy ismerje, mert abból az információ áradatban, ami ömlik ránk egészségügyi téren is, hogy el tudjon hatékonyan igazodni, ahhoz szerintem fontos, hogy tisztában legyünk olyan alapkérdésekkel, ha most nagyon akarjuk, akkor módszertani dolgokkal, amire most én néhány példát igyekszem mutatni, amennyire most másfél óra erejéig belefér. A másfél órát azért is hangsúlyozom, mert ez óhatatlanul egy ilyen kis kicseresznyézés lesz. Szó nincs arra, hogy én itt átfogó képet akarnék adni, ellenkezőleg deklarálom az elején, hogy inkább csak felvillantom pontokat. Igyekszem természetesen valami fontossági sorrendet tartani, és a lényeges dolgokról beszélni. Talán valamennyi logikai sorrendet is majd próbálok követni, de alapvetően ez csak egy ízelítő, azzal a céllal, hogy megmutassa nektek ezek a kérdések miért fontosak, és azért a legkritikusabb dolgok terén igyekszek némi eszközt is adni a kezetekbe a tájékozódáshoz. A fontosságáról nem akarok tovább beszélni, azt, hogy az egészségügyi orvosi kérdések miért drámai jelentőségűek, szerintem senkinek nem kell ecsetelni. Ami fontosabb, vagy ami a dolog jelentőségét aláhúzza, hogy rengeteg ilyen csapda és buktató van a dologban. Ezek lehetnek jobb esetben félreértések, rosszabb esetben félrevezetések. Mindkettőre végtelen számú példát lehet hozni, de ezek jelentős része az ahhoz a területhez tartozik, amivel én is foglalkozom. Ezt mondtam úgy, hogy valamilyen módszertani problémához vezet vissza. És hát én azt képzeltem el magamban, hogy másfél órában, ha nagyon jók vagyunk, akkor 4 ilyen ha már kicseresznyés, akkor azért 4 ilyen cseresznyéről tudunk beszélni. Ami az én ítéletem szerint vitathatatlan, az az, hogy ebből a fölényesen legfontosabb az első, vagy mondjuk az első 2 pont lesz az. Szoktam mondani egyetemi hallgatóknak, akiknek egy hosszabb kurzust tartok, egész fél éven keresztül, hogy ha mindent elfelejtenek a kurzusomból, csak egyetlen dologra emlékeznek, akkor az legyen, amit most el fogok mondani. Elég sokan vagyunk, tehát legnagyobb sajnálatom, hogy rettenetesen interaktív, itt most egyesével végigbeszik a kérdéseket, nem fogok tudni lenni, de azért egy-két ilyen közvéleménykutatást majd bedobok, csak ilyen készfeltartásos alapon. Az első közvéleménykutatás az a Diaz címmel szereplő kérdésről szól, hova menjünk kórházba. 2 kórház között választhatunk, egy bizonyos műtétet kell végrehajtani rajtunk, 2 kórház között választhatunk. Tudjuk, hogy a kórházakban hány százalék hal bele, csak kellene drámai legyen a példa, a műtétbe, a sebészi komplikációk miatt. A célfüggvényünk kizárólag az, hogy ezt a komplikációt szeretnénk minimalizálni, semmi más nem számít. Választhatunk a Szent Jebazeus kórház között, ahol 2,6% hal bele, és a Szent Habakuk kórház között, ahol 2,3% hal bele. Remélem sikerült kellően elborult példát és műtétet mondom, hogy nehogy bárki azzal menjen haza, hogy az orrsövény-felelés műtétbe a beteg 2%-a belehal, mielőtt a fülorgégészeti társágtól felháborodott tiltakozó leveleket kezdek kapni. Közvéleménykutatás. Kezeket fel, aki inkább a Szent Habakuk kórházba menne a 2,3%-osba. Kezeket fel, aki inkább a Szent Jebazeus kórházba menne a 2,6%-osba.
van egy-két bátor ember. Miért mennétek a 2,6%-osba? Bocsánat, itt egy-ketten jelentkeztek, ott láttam. Mi volt a megfontolás? Általános bátorság és kalandkeresés. Én mondok valami másnak kalandkeresésen túl. Mutatok nektek egy lehetséges, én sem tudom, de egy lehetséges helyzetet, ami ezen adatok mögött van. Annyi az egyetlen extra, de ez csak egy apróság, hogy ugye az orrsövényferdülés műtétre várakozók között vannak jobb meg rosszabb állapotú betegek, és én azt szerint külön is lebontottam az egyes kórházak adatait. Az zárójelben a perjel után az van, hogy hány adott betegük volt, és a perjel előtt, hogy abból hány halt bele a műtétbe. És előtte a százalék az a 2 aránya, tehát a halálozása. Az első dolog, amit kérek mindenkitől, az az, hogy nézze meg, hogy nem hazudtam. Amire azt értem, hogy ellenőrizzétek le, hogy az összegek kijönnek, 6000 meg 5000 az tényleg 11000, 12 meg 60 az tényleg 72, stb. Tehát ellenőrizzétek le, hogy az összegek tényleg kijönnek, és ellenőrizzétek le, hogy a hányadosok stimmelnek. Ugye egy-kettőből látszik ránézésre, és többit ki lehet számolni. Szóval nézzétek meg, hogy nem hazudtam, stimmelnek a számok. Ha ez megvan, akkor a második dolog, hogy nézzünk rá, hogy mit látunk egyáltalán. Ugye, bocsánat, ahogy mondtam, az látszik, hogy stimmel a dolog, tehát az ő statisztika az valóban, az mutatom a százalékokat, az valóban az, amit az előbb kérdeztem. Na de most nézzük meg a részletes adatokat. Mi a helyzet csak a rossz állapotú betegek körében? Hát ott történetesen a jebbe az EU-s jobb, mert csak 4% a halálozási arány. Oké, rendben. És mi a helyzet a jó állapotú betegek körében? Ott is a jebbe az EU-s jobb, mert ott csak 1%. És ezen a ponton jön a probléma, hogy álljunk meg, most ez hogy van? Vannak a betegeim. Szétosztom őket 2 csoportra, mindig valamelyikben tartik, vagy jó, vagy rosszabb az állapota. Az egyik betegcsoportban jobb a jebb az EU-s, a másik betegcsoportban szintén jobb a jebb az EU-s, és összességében meg rosszabb. Ez hogy lehet? Valaki mondta, hát ilyen nincsen, hát ez nem létezik, hát ilyen nincs, hogy itt is jobb, ott is jobb, együtt meg rosszabb. Már amikor azt mondom, hogy ilyen nem létezik, mondhatom ki, nem ahogy értem, hogy fülorgégészetileg nem létezik, hanem matematikailag nem létezik, hát ez nem fordulhat elő. Erre annyit tudok mondani, hogy ha valaki nem hiszi el, adja össze és ossza. Talán most már elég sokáig fent volt a táblázat, hogy mindenki úgy be tudta lőni magának, hogy hol van a kutya elásva. Hol van a kutya elásva? Ilyen bekiabálásos alapon. Számoljuk 3. Hol van a kutya elásva? Hogy lehet, hogy az egyik kórház minden betegnél jobban teljesít, de összességében meg rosszabbul teljesít? A darabszám az önmagában nem magyaráz, mert ugye százalékokat néztem, tehát mindenhol leosztottam, de az viszont már igen, hogy... Rosszabb állapotú betegek nagyobb részét a jelentős kórház. Pontosan. A jebbe az EU-s kórház valamiért megszívta a beteg összetételt, mert nála landolt az összes rossz, nem az összes, a jelentős többségében a rossz állapotú betegek. Ehhez képest a Szent Habakuk kórház az csak mutatóban lát el rossz állapotú beteget. Szóval valami olyasmi történt, hogy külön-külön mindkét betegcsoportnál vagy betegtípusnál ügyesebben teljesít a jebbe az EU-s, de több betege van azok közül, akiknek nem az ő munkája miatt, hanem az állapotukból fakadóan magasabb a halálozási aránya. Ja igen, mert azt nem mondtam, a rosszabb állapotú betegeknél bármelyik kórházban is vagyunk, nagyobb a halálozási arány, de végül is ez nem meglepő. A számok nyilván kitaláltak, és a példa azért erősen sarkított, de a jelenség az abszolút létezik. Mondjuk a jebbe az EU-s, az lehet egy ilyen, úgy szokták mondani, hogy magasabb progresszivitási szinten lévő kórház, mondjuk egy egyetemi klinika vagy országos intézet, ahová kell küldik a zűrös eseteket, a Szent Habakuk meg egy városi kórházat pont azért nincsen, mert ő elküldi a zűrösebb, összetettebb eseteket a jebbe az EU-sba. Ugye ez egy teljesen létező probléma, nyilván nem ilyen sarkított számokkal. Nézzük meg, hogy itt mi történt pontosan, mert ezzel egy elképesztő Pandora szelencéjét nyitunk ki. Ugye először is, ha absztrahálom nagyon a dolgot, és ez most fontos, mert ez fog segíteni minket később, akkor az volt a probléma, hogy összehasonlítottunk dolgokat, most itt a dolgok az jelentett 2 kórházat, ami egyszerre egynél több dologban tért el. Mert eltért abban, hogy az egyik kórház, a másik kórház, ez alapján hasonlítottuk össze, de közben volt még egy tényező, amiben eltérés volt köztük, jelesül a betegek súlyosság szerint összetétel.
És ez azért baj, mert innentől kezdve, ha találunk is különbséget a végeredményben, mondjuk itt a halálozás arányban, akkor azt nem tudhatjuk, mi miatt van. A kórház miatt, a betegek súlyossága miatt, vagy a kettőnek valamilyen keveréke miatt. Ezt a helyzetet szokták úgy hívni, és ez amire mondta, hogy valaki mindent elfelejt, csak egy dologra emlékszik, az ez legyen, ezt szokták úgy hívni, hogy confounding. Nem vagyok én sem hívő, és tudom, ez elég szerencsétlen dolog, egy magyar nyelvű előadás, még belemondtam egyszer csak egy angol szót, nem igazán van rá ilyen frappáns magyar fordítás. Ugye szó szerint a confounding az azt jelenti, hogy összemosódás. Ami nagyon jó, mert azt mondja, hogy a kórház ténye az össze van mosódva azzal, hogy ott több a súlyos, vagy épp kevesebb a súlyos állapotú beteg. Úgyhogy engedelmettekkel és elnézést, én ezt gátlástalanul a magyar mondatok közepén is angol szóval fogom használni. Na most, ez a probléma talán a legfontosabb problémája az orvosi kutatásoknak, értve ez alatt az orvosi szakkutatásokat is, megértve ez alatt olyan értelemben hétköznapit, ami az újságotok egészségügy rovatában, vagy a kedvenc internetes portálok egészségügy rovatában nap mint nap szembe jut. Hadd hozzak rá még egy példát. Sőt, valójában nem is még egy, hanem még elég sok példát. Na jó, több példát szeretnék ráhozni, mert a fontossága miatt ezt jó, ha minél több irányból, vagy több oldalról körbejárjuk. Van egy kutatási adat, ez megint nem egy légből kapott példa lesz, sőt, erre már egész konkrét százalékot is tudnék mondani, ha nem lenne rossz a memóriám és emlékeznék, de ez mondjuk a 70-es években Angliában és Amerikában egy nagyon komoly részint ilyen hisztéria, vagy nem tudom milyen jó szó, pánik, részint egy komoly orvosi kutatási terület lett, nyilván az utóbbi az előbbiből fakadt. Az állítás a következő. Ez így van, előre mondom, tehát itt nem fogom megkérdezni, ki az, aki szerint így van, ez egy tényadat, csak én nem tudom fejből a számokat, de meg lehetne nézni és himmel. Azok körében, akik távvezeték környékén élnek, tehát a lakásuk fölött ott húzódik egy ilyen távvezeték, több a rákos. Pont. Lehetne kiszínezni mindenféle adatokkal, de most egy mondatban összefoglalva ez a helyzet. Mondom, és lehetne konkrét számot is mondani hozzá. Tehát a távvezeték rákot okoz. Mit gondoltok erről? Meg kell nézni, meg lehetne nézni, tessék, itt vannak a számok, akinek a háza fölött, vagy azok körében, akiknek a háza fölött távvezeték van, magasabb a rák előfordulása, tehát a távvezeték rákot okozott. Ki az, aki egyetért a konklúzióval, kezeket fel? Igen, látom, erre a kurzusra csupa gyakorlott egyetemista jár, és mindenki tudja, hogy egy oktató ilyet kérdez, arra nyilvánvalóan az a válasz, hogy valami nem stimmel a dologgal. A probléma a következő, hát most magyar adatom ugyanerre nincsen, de én úgy képzelem, hogy Magyarországon, vagy majd Budapestnél. Úgy képzelem, hogy itt is pontosan ugyanez lenne a jelenség. Mert hát, hogyha Budapestre is gondoltok, akkor ezek a távvezetékek, most gondolok ezekre a légvezetékekre, ezek hol húzódnak tipikusan? Hát nem az 5. kerületben, meg nem Budavár fölött, hanem tipikusan az ipari területeken, tipikusan a peremkerületeken, ahol viszont az ott lakó lakosság szemben az 5. kerülettel vagy a Budavárral tendenciájában, tehát nem mindenki egyesével, de tendenciájában többet iszik, többet dohányzik, egészségtelenebb levegőt kénytelen szívni, kevésbé fér hozzá a szűrésekhez, kevesebbet sportol, és most megállok, mert most tartok ott az 5. olyan dolognál, amely közül kivétel nélkül mindegyik növeli a rákkockázatot. És ha megerőltetnénk magunkat, lehet, hogy még 50-et tudnánk sorolni. Ugye a kérdés az, hogy innentől kezdve, ha azt is látjuk, hogy a távvezeték alatt élő körében több a rákos, ami újra mondom, tényleg így van, az vajon azért van-e? Mert a távvezeték rákot okozott, vagy a távvezetéknek az égvilágon semmi köze nincsen hozzá, csak akik a távvezeték alatt éltek, azok mondjuk többet dohányoztak, és az a valódi ok annak, hogy körükben több a rákos. Értitek a problémát? Ez a confounding. Ez a confounding, és megint visszagondolva arra az előző mondatra, a probléma az az, hogy a távvezeték alatt élő emberek nem csak abban tértek el a nem távvezeték alatt élőktől, hogy ők távvezeték alatt élnek. Abban is, mert nyilván úgy néztük,
de eltérnek dohányzásban, alkoholban, szűréshez való hozzáférésben, levegőminőségben, ételminőségben, stb. És mondhatnám a mondatot, hogy és innentől kezdve találunk is különbséget a rák előfordulásban, honnan tudhatjuk, hogy a távvezeték miatt volt, a dohányzás miatt volt, az alkohol miatt volt, a szűréshez való hozzáférés miatt volt, vagy ezeknek valamilyen ki tudja milyen keveréke miatt. Na most, nagyon halkan mondom, ugye úgy fogalmaztam az előbb, visszatekernék egy 2 percet. Úgy fogalmaztam az előbb, hogy honnan tudhatjuk, hogy a távvezeték az tényleg rákot okozott, mi van, ha valójában a távvezetéknek semmi köze a történethez, csak a távvezeték alatt élők, hogy többet dohányoznak. Mondok még egy durvábbat. Mi van, ha a távvezeték az valójában még jót is tesz, csak a távvezeték alatt élők annyival többet mondjuk dohányoznak, hogy annak a rontó hatása nagyobb, mint a távvezeték javító hatása. Nem tudom, de pusztán elméleti szinten még akár ez is lehetne. És kompatibilis lenne azzal, hogy a távvezeték alatt élők körében több a rákos. Ez kompatibilis azzal, hogy a távvezeték egyébként jót tesz. Hadd éljek egy alternatív átfogalmazással. Nem akarok nagyon belemerülni ebbe, mert nem akarok csak ezzel elhúzni az időt, de egy átfogalmazással érdemes élni, máskor ez nagyon hasznos. Másként megfogalmazva a probléma az, hogy nekünk olyan összehasonlítást kéne tennünk, aminél csak egyetlen tényezőben van különbség. Tehát az ideális összehasonlítás az, a 2 csoport csak a távvezetékben tér el, ez nem meglepő, eddig is nagyon megnyomtam azt a szót, hogy csak. A probléma innen nézve az, hogy a budai lakosságra nem igaz, hogy ez egyébként mutatná, hogy mi történt volna a peremkerületi lakosságra, ha nem lett volna fölötte távvezeték, de egyébként minden ugyanaz lett volna. Mert ez a mondat, hogy de egyébként minden ugyanaz lett volna, ez fontos, hogy az nagyon jó összehasonlítás, ha a csoport, amihez hasonlítunk, az azt tudná, hogy mutatja, hogy mi történt volna a peremkerületen, ha annyit módosítunk kizárólag, hogy elvesszük a távvezetéket, de minden más ugyanúgy marad. Budavárra nem igaz, hogy ez a peremkerület, csak elvettük a távvezetéket. Szokták mondani, hogy ceteris paribus változás kellene, hogy minden más állandóan tartva, tehát egyetlen tényezőt módosítva. Szóval a probléma az, hogy egy időgép kellene. Egy mi lett volna, ha típusú választ kellene adnunk, hogy ott van a távvezeték, és valamilyen tényadatunk van, hány rákos lett, és azt mondja, hogy mi lett volna akkor, ha minden ugyanúgy megy, ezért mondtam az időgéppel visszamegyek az időgéppel, minden ugyanúgy marad, csak elvesszük a távvezetéket. Ezt neveztem, mi lett volna, ha helyzettel. És az a probléma, hogy ezt nem tudjuk. Mert a peremkerület fölé már odaraktuk a távvezetéket, időgép hiány nem tudjuk, hogy mi lett volna, a Buda pedig nem reprezentálja azt, ami csak abban tér el, hogy nincs távvezeték. És ebből fakad egy nagyon fontos megfogalmazás. Ez borzasztó hasznos, ha az ember rá tudja vágni, ha már erre rááll a szeme. Hogy ugye az előbb mondtam azt a kicsit provokatív példát, hogy a távvezeték még védhet is. Ha valakinek ezt el kell magyaráznotok, és nem érteni, hogy lehet, hogy véd a távvezeték, ha egyszer a távvezeték alatt élők körében több van. Ezt elég sokan nem értik, és meg is értem, hogy miért. Akkor mondjátok el nekik úgy, hogy akkor, ha igaz lenne az, hogy a távvezeték nélkül még több lenne. Így lehet az, hogy hiába van ott több rákos, a távvezeték mégis védett ellene, ha igaz az, hogy a távvezeték nélkül még annál is több lenne. De ezt nem tudjuk, mert nincsen időgépünk, nem tudjuk kipróbálni. Nagyon nagy képű leszek, de talán egy 2 percet szálljunk rá, ezt az epidemiológusok ilyen kauzális diagramnak szokták hívni. Hogy itt van valaminek kíváncsi vagyok a hatására, erre a tényezőre, és egy mínuszjelet húztam, mert hogy csökkenti a halálozást, egy kis csökkenti a halálozást, de rájöttünk, ugye ez volt a lényeg, rájöttünk, hogy lassabban a testtel, mert ott van a beteg állapota, és ugye az a helyzet, ami van, hogy jobb állapot, az csökkenti a halálozást, és egyidejűleg növeli annak a valószínűségét, hogy te a Szent Habakukban kötsz ki. És innentől kezdve van probléma, mert a kórház és a halálozás között nem csak ez a direkt összeköttetés lesz, ez a direkt pálya, hanem lesz egy ilyen indirekt pálya is, ami az állapoton keresztül valósul meg. Na most a probléma egyedül az, hogy ez minden, amit eddig írva felrajzoltam, hát ez egy ilyen didaktik, ilyen tanító példa, a valódi helyzetek azok nem így néznek ki, hanem a valódi helyzetek azok mondjuk így néznek ki.
Ez már egy életszerű példa, egy konkrét cikk alapján. A kérdésünk az, hogy a császármetszés okoz-e egyes típusú cukorbetegséget. Bocsánat, lelőttem, akkor megkérdezhettem volna, ha több időnk van, vagy kisebb csoportban dolgozunk, hogy a császármetszéssel születettek körében több a diabét, vagy több az a gyerek, akik 5 éves koráig egyes típusú diabétesszel kórispéznek, ez tényadat. És akkor megkérdezhetnélek titeket, hogy tehát a császármetszés cukorbetegséget okoz. Ha most lenne módunk ezt megkérdezni, remélem, ha ezt a mondatot elmondtam volna, akkor mindenki felháborodottan rázta volna a fejét, és azt mondta volna, hogy lassabban a testtel, mert mi van, ha a császármetszéssel születettek, nem csak a császármetszés tényében térnek el a nem császármetszéssel születettektől. Remélem, ezt mindenki azonnal most az eltelt 20 perc alapján már rögtön mondta volna. Az már egy második szintje a kérdésnek, hogy jó, de akkor mi az, amiben még eltérhetnek, ami egyúttal ugye kiad a cukorbetegség rizikóra is. Itt lelőttem pár poént, mert mondjuk anyai diabétesz, nézzétek meg, itt van egy pozitív jel, itt van egy pozitív jel, diabéteses anyukáknál gyakrabban kerül sor császármetszésre, és itt is van egy pozitív jel, ugye különösen az egyes típusú diabétesz, mert abban van egy komoly genetikai komponens, az orvosok azt mondják, a predispozíció, tehát az anyukája diabéteses, akkor persze, hogy valószínű, hogy a gyerek is az lesz. És nézzétek meg, ha elfelejtitek az egész ábrát, csak ezt az egyet nézzük, már itt meg vagyunk lőve. Azért van több diabéteses, már császármetszés diabétesz okozott, vagy a császármetszésnek semmi köze nincsen hozzá, csak egyszerűen a császármetszéssel születettek körében gyakoribb az, ahol az anyuka diabéteses, akkor meg persze, hogy a gyerekek körében is gyakoribb lesz. Tehát már itt meg vagyunk lőve. És aztán azért végignézhetnénk ezt, mennyi, ez itt 6 darab fel van sorol, confoundernek szokták hívni ezeket, a zavaró változókat, ezt néha mondjuk magyarul is inkább. Tehát egyrészt nehéz az élet, mert nem ez a valódi helyzet, hanem ez. Epidemiológusnak lenni nehéz kenyér című állításom illusztrációra, itt van ez zárva. De valójában az igazán durva, és az igazi nehézség, az nem az, ami rajta van ezen az ábrán, hanem az, ami nincs rajta ezen az ábrán. Jelesül, hogy 6 darab ilyen confounder feltüntettem, már nem én persze, hanem kinéztem ebből a cikkből, ami ott van a dia alján, de honnan tudom, hogy nincs egy 7. véletlenül? Honnan tudom, hogy nincs még egy tényező, amiről ezek a minden bizony nagyon okos emberek, de hát senkinek nem káptalan a feje. Mi van, ha elfelejtkeztek egy 7-ről? Vagy egy 8-ról, vagy egy 9-ről? Ezt véssétek az agyatokba, erre hangsúlyosan vissza fogunk még térni. Jó, még egy példát hagyhozok. Bocsánat, nem akarok titeket mutatni, de szerintem ez olyan, hogy az ember jobb, ha a legkülönbözőbb példákat látja, illetve van, amire majd egy kicsit vissza is fogok mutatni a későbbiekben. Ez az ábra a Nemzeti Szívinfarktus Regiszter adatai alapján készült. A regiszterben 2014 óta törvényileg kötelező minden szívinfarktusos esetet jelenteni. Tehát minden orvos, aki szívinfarktusos esetet észlel, a kötelező jelentést adni a regiszterbe, ezt a Godzéget György Országos Kardiológiai Intézet működteti, és ez egy egész évnyi adataiból készült. Elég régi már, de a jelenség az valószínűleg ugyanaz, akármikor is nézzük. Ez egy túlélési görbe. Valószínűleg sokan láttak ilyet, de ha valaki nem, akkor sincsen probléma, 1 perc alatt elmondom, vízszintes tenger az eltelt idő, napokban mérve ez 1 év, függőleges tenger pedig a még életben lévők aránya. 100%-ból indul, mert a regiszterbe csak élve lehet bekerülni, és hát sajnos a tudomány jelen állása szerint monoton csökken. Az egyetlen extra, ami ebben van, az az, hogy a regiszterben jelenteni kell többek között a dohányzást is, és én megbontottam a görbét, kirajzoltam külön a dohányzó és a nem dohányzó görbét. És azt látjátok ezen az ábrán, hogy a dohányzóknak elég lényegesen jobb a túlélés, mint a nem dohányzóknak. Mondom, ezt saját kezüleg plottoltam a regiszter adatai alapján. Mit gondoltok erről? Vagy minden oké, és hazamentek azzal, hogy megtanultátok az egyetemen, hogy a dohányzás az jót tesz az infarktus túlélésében. Na, mit gondoltok erről? A dohányzók már belehaltak az első infarktusba, vagy a korábbiba? Lehet, hogy jóra gondolsz, de itt még valami hiányzik, igen? Itt már azt nézzük, csak azokat, akik már infarktust kaptak, tehát az egy jogos feltétlenül, hogy a dohányosok gyakrabban kapnak infarktust, de most csak azt nézzük, aki már infarktust kapott, és 100%-ban arányosítva nézzük, tehát a létszám nem számít. Egyéb gondolat? A
Na, ez azért is, kettőt ugrottál ezzel a válasszal. Ugye ilyet kérdezek... Elmondani, hogy igen? Nem csak abban a tényben különböznek, ez az. dohányoznak vagy. Ez az. Pontosan, de ha összeraktátok mindket, én azt mondtam, hogy választom, hogy két szintje van. Az első szint, ami itt kötelező, mert ez nem orvosi kérdés, az már ebben mantraszerűen mindenki mondja, hogy de mi van, ha a dohányosok véletlenül nem valami másban is eltérnek a nem dohányosoktól, azon túl, hogy ők dohányoznak. Tehát ha nem csak abban térnek el a dohányosok, hogy ők dohányoznak. Hogy mi lehet ez a másik, ez a kettes szintje a kérdésnek, ezt már nem kötelező tudni, de azért itt elég gyorsan megtippeltétek. Életkor. Hadd mutassa meg pontosan ugyanazon adatok alapján az életkori eloszlást. Ha nem látszódna jól a vízszintes tengelyen, ezek a számok 20, 40, 60, 80, 100. Ugye ezek a dohányzók, ezek a nem dohányzók. Tehát ha megnéztek itt az átlagos életkorban, hát mit mondjak nektek, egy jó 10-15 év különbség van, lehet, hogy 20. Ennyivel fiatalabban kapnak infarktust a dohányosok, mint a nem dohányosok. Azokról beszélek, hogy aki infarktust kaptak, a kockázatáról nem beszélek az infarktus kapásnak, de azt mondjuk, hogy mikor kaptatok életkorban, a dohányosok átlagos életkora 10-15, lehet, hogy 20 évvel kisebb. És hát innentől nem kell mit mondanom, mert hát náhogy a túlélésben az egy elég fontos faktor, hogy hány évesek vagytok, és hogyha 20 évvel vagy akár csak 10-el fiatalabbak, az persze, hogy előnyt ad nekik a túlélésben, ami nyilván jóval nagyobb hátrány, mint a dohányzás, ha ez egyáltalán valóban hátrány, hogy ez ebből nem derül ki. Ez mondom megint csak egy ugyanolyan compound, egy klinikai példa. Ez a dia rossz helyen van, mert ezt a példát nem itt kellett volna elmondani, de akkor bepótolom. Ugyanis ez a mi lett volna ha helyzetre. Egy nagyon tipikusak azok a confounding helyzetek, ahol valami időben lezajlódó jelenségről beszélünk. Mondok erre is egy típus példát. Szerintem ti nem emlékeztek erre, de ez nem olyan Amerikában volt, ez Magyarországon is volt, én emlékszem rá. Amikor a mobiltelefonok elkezdtek igazán elterjedni. Először megjelentek úgy mondjuk szélesebb körben, igen, a mosolygból azt hiszem, hogy azt se tudjátok, miről beszélek. Tehát volt ilyen időszak is Magyarországon, még nem voltak mobiltelefonok, és egyszer csak megjelentek. És amikor ezek elkezdtek elterjedni, jöttek ezek a mobil adótornyok, vagy átjátszódni, hogy kell ezt hívni. És Magyarországon én is láttam ilyeneket, ez a klasszikus, hogy kiment a tévéstáb, és akkor a társasházból ott valaki elmondta a tévéműsornak, hogy tessék megnézni, ide telepítették a tetőre ezt a mobilantennát tavaly, és azóta már 5-en rákosak a házban. Ez nem Amerika, ez Magyarország széltében hozzáment, hogy rákosak lesznek ezektől a mobiltornyoktól. És ha én ezt meghallom, mármint hogy 5-en rákosak tavaly óta, akkor az első gondolatom, hogy oké, de mi lett volna, ha nem telepítik oda a mobiltornyot? Mert ha akkor csak 4-en lettek volna rákosak, akkor színigaz a mobiltorony rákot okozott. Ha 5-en, akkor a toronynak az égvilágon semmi köze a rákhoz, ha pedig 6-an, akkor a mobiltorony protektív a rákkal szemben. Mert 6-an lettek volna, de szerencsére így csak 5-en. Tehát a mobiltorony védett a rák ellen. Az a tény, hogy 5-en rákosak, önmagában kompatibilis mindhárom lehetőséggel. Azzal is, hogy rákot okoz, azzal is, hogy semmi köze a rákhoz, meg azzal is, hogy véd a rák ellen. Mindhárommal kompatibilis önmagában az, hogy 5 rákos van tavaly óta, mert nem tudjuk, a counterfactualnek szokták hívni egy nagyon csúnya szóval ezt, hogy már második angol szót bedobok a mondat közepén, azt a mi lett volna ha helyzetet. Az, hogy ezt nem tudjuk. Nincs mihez viszonyítani. Na hát ez egy örökzöld példa. Aki ismer engem, azt tudja, hogy nekem oltásomban van egy kis előéletem, nem fogok nagyon sok példát hozni ebből, de ezt egyet nem tudom megállni, hogy bevezették a koronavírussal oltást, és nézzétek meg, azóta kevesebb a koronavírusos eset. Vagy ahol többet oltanak, ott kevesebb a koronavírusos eset, tehát az oltás működik. Hát ugye a fene tudja, mert nem tudjuk, hogy mi lett volna oltás, akkor még kevesebb lett volna. Vagy ugyanez fordítva, bevezették az oltást, és nézzétek meg, csak több lett a koronavírusos eset. Hát fene tudja. És igen, tehát az oltásod kimondottan árt. Hát fene tudja. Mi van, ha az oltás nélkül még annál is több lett volna? Értitek a problémát?
Próbáltam teljesen szimmetrikusan, nyilván én elvi példákat hoztam, nem konkretizálni akartam, de módszertanilag akartam szimmetrikusan megmutatni, hogy ez hogyan működik, és mondom, ez összes, amiről beszéltünk, ez mind a confoundinghoz vezet vissza. Nem nagyon akarom ezzel elhúzni, ezért szerintem most nem megyek ebbe bele, de érdemes ezeket végig gondolni. Csak ennyit mondok most erről ezeket a mondatokat. Ezek nem orvostudományak alapvetően, de egy picit végig gondoljátok, ezen hazafelé a villamoson zögykölődve érdemes ezeken a mondatokon gondolkozni, hajszál pontosan ugyanaz a módszert, ami kérdés vagy probléma van mögötte. Most nem akarom már elhúzni az időt, de ezt csak fel akartam vetíteni ezen kicsi gondolatébresztés gyakorlatilag. Jó, a téma lezárásaként hadd tegyek pár ilyen záró megjegyzést. Ugye az első, amit mondtam, vagy amire korábban is utaltam, az az, hogy ennek az egyik nagy problémája az, hogy borzasztó csábító. Tehát ilyen nagyon el lehet adni. Úgyhogy rengeteg ember ezt gondolkodásra kezdve, hogy nagyon adja, és nem az, hogy hülyék, egyáltalán erről van szó, ilyen nagyon, nem tudom jobban mondani, adja magát. Szerintem ezt bármelyik példánál el tudjátok képzelni. Mondjuk talán a legdrámaibb ez a távvezetékes rákos példa, lehet szépen interjút készíteni a rákbetegekkel a házból, amilyen fölött ott van a távvezeték. Lehet mellé berakni oszlopdiagramot, hogy tessék meg, és valósak lesznek rajta a számok. Hogy tessék megnézni, a távvezeték nélkül ennyi rák van, távvezeték környékén meg ennyi. El tudjátok képzelni, nem? Ezt elolvassa az átlag újságolvasó, 10-ből hány az, aki erre azt mondja, hogy igen, ebben van valami. És hány az, aki azt mondaná, hogy de hát itt a szocioekonómiai státuszon keresztül megvalósuló confoundinggal van. Szoktam mondani egyébként, azt, hogy nektek is mondom, ezt alapvetően akkor szoktam, hogy ilyen egyetemi kurzusomra járnak hallgatók, de nektek is, a szorgalmi feladatként mondom nektek is, hogy mindig szoktam ajánlani, hogy egy hétig mindenki az újságjának, vagy a kedvenc online portáljának az egészségügyi rovatát nézze olyan szemmel, hogy van-e benne confoundingra érzékeny hír. Most az, hogy kezelték-e, nem kezelték-e, jól kezelték, azt rakjuk félre, de egyáltalán van-e erre érzékeny hír? Én igyekszem gondosan eljárni, úgyhogy saját magamra is alkalmaztam ezt a feladatot, amikor először elkezdtem ezekről egyetemi előadást tartani. Olyan jól sikerült, hogy mai napig emlékszem a hírekre, amikor szembe jöttek rá. Egy hét alatt. Egy friss ausztrál kutatás szerint azok, akik több zöldséget esznek, tovább élnek. Szponzorálta az Ausztrál Zöldségtermesztők Szövetsége, de ez most nem érdekes. Nem kell magyaráznom, ugye? Ugye a zöldségetevők nem biztos, hogy csak a zöldségevésben térnek el a kevesebb zöldségetevőktől. Azokban az amerikai államokban, ahol átlagosan többet alszanak, kevesebb a depressziós. Aludjunk sokat a depresszió megelőzésére. Most tudom, arra mondottak, hogy nagyon jó, és pont egyetemistáknak oktatom, de ugye nem kell magyaráznom, hogy biztos, hogy az egyes államok között csak abban van különbség, hogy hol hány órát alszanak. De az abszolút személyes kedvencem az utolsó, az azért nagyon jó, mert ez egy reklám volt. Ezt azért hangsúlyozom, mert itt egy terméket akarnak eladni, tehát aki ezt közzétette, annak húsba vágó anyagi érdeke, szó szerint anyagi érdeke fűződik hozzá, ez jól működjön. Tudja valaki, mi ez a kurkumin? Ez a kurkumának, ami egyébként a curryben van nagy mennyiségben jelen, az aktív hatóanyaga, és ezt meg lehet kapni ilyen kapszulában. Ez nem gyógyszer, valami nem tudom mi a jogi terminus technikus erre, de meg lehet vásárolni ilyen étrendkiegészítő, mit ezt hogy hívják, és amihez társítanak bizonyos pozitív hatásokat. És ebben a kérdéses reklámban arra hivatkoztak, vagy az volt az állítás, hogy jót tesz a gyulladásos bélbetegségek ellen, és az volt odaírva mellé, hogy tessék megnézni, Indiában, ahol rengeteg curryt használ a konyha a magyarral szemben, ez vitathatóan így van, szinte ismeretlenek a gyulladásos bélbetegségek. Nos, azért imádom ezt a példát, azon túl, amit mondtam, hogy itt nincs kétségem, hogy jól működik, mert újra mondom, ez az ő zsebükre megy, hogy jól működjön. Azért imádom ezt a példát, mert azt gondolom, hogy itt azért eléggé adja magát a kérdés, hogy tuti biztos, hogy India és Magyarország között az egyetlen különbség, hogy ki mennyi curryt használ a konyhában. Más nincs. Tehát, hogy úgy azt gondolnám, hogy ez így eléggé adja magát, de mondom, biztosan működik, ez a zsebükre.
Szóval lehet nézni egy hétig a híreket ilyen szemmel. Igen. Még annyi észrevétel van hozzá, hogy ahogy így elmondtad ezeket a szalagcímeket, önmagukban helytállóak is. Természetesen. Ebben a megfogalmazásban. Ez így van. Ez így van. Tehát az, hogy van korreláció, úgy szokták mondani szépen, tehát ott többet alszanak, kevesebb a depressziós, elhiszem. A nagy ugrás az, hogy van-e okozati kapcsolat. Hát végülis az a kérdés, hogy a cikk végére odaírják el, hogy tehát aludjunk többet a depressziós. Így van, ez így van, ez olyannyira így van, hogy majd lesz egy pontom a legvégén, amire konkrét erre visszatérünk. De hogyha nem írják oda, akkor is hozzá gondolja az olvasó. És ez is rajta lesz a dián mindjárt. Ja. A 2. megjegyzés. Azért ne essünk át a ló túloldalára. Az, hogyha valahol felismerjük, hogy confounding van, az nem azt jelenti, hogy bebizonyítottuk, hogy nincs összefüggés, pláne nem azt, hogy bebizonyítottuk, hogy ellenkező típusú összefüggés van. Az pusztán annyit jelenti, hogy ez a bizonyíték ez nagyon gyengén támasztja alá. De ez nem jelenti azt, akkor bebizonyítottuk, hogy nincsen, pláne nem azt, hogy bebizonyítottuk, hogy ellentétes van. Tehát mondjuk azt, hogy észrevettük, hogy de hát a dohányosok azok fiatalabbak. Ezzel mi nem bizonyítottuk, hogy a dohányzás árt. Attól még tényleg igaz, hogy lehet igaz, hogy jót tesz, csak az a görbém az nem igazán támasztja ezt alá. De ettől még éppenséggel jót is, tehát félretességre ez nem bizonyítottuk, hogy a dohányzás árt. Csak annyit mondtuk, hogy ez nem igazolja, hogy jót tesz. Az, hogy cáfoltuk a bizonyítékot, az nem jelenti, hogy ellenkező bizonyítékot szolgáltatunk. Élő példa, jelen tudásunk szerint a kurkumin tényleg jót tesz gyulladásos bélbetegségekben. A Gastroenterológiai Társaság hivatalos orvosi irányelve tartalmazza. Alacsony bizonyító erővel, de benne van a hivatalos standard orvosi protokollban. Jelen tudásunk szerint, vagy jelen állításunk szerint azt tudjuk, hogy a kurkumin az tényleg jót tesz gyulladásos bélbetegségben, csak nem az ennek a bizonyítéka, hogy Indiában kevés van és sok curryvel főznek. De ettől még úgy tudjuk, hogy egy jelen tudás, de tényleg így van. Talán ez nektek kevésbé drámai, ezért fél percet szálljunk rá. Rendszeresen ő szokott fordulni, ha orvosoknak tartok ilyen továbbképzést, és valaki ezt végighallgatja, és azt mondja, fantasztikus, hát ő leborul, hogy portalt a korszerű tudomány, amelyen krumplikat rajzolunk nyilakkal, és ez tényleg fantasztikus, ez a magas epidemiológia. De hát, és ez szokott a standard szófordulat lenni, hogy én csak egy mezei klinikus vagyok, ez szokott a standard szófordulat lenni, amelyek azt értik, hogy hát ő nagyon tiszteli ezeket az ilyen módszertani epidemiológiai kérdéseket, hát igazából most az a fontos, hogy ott ül a beteg, és tudja, hogy ha itt több zöldséget eszik, akkor tovább él, tehát nyilván azt mondja, hogy se ilyen több zöldséget. Remélem mindenki látja, hogy ez az érvelés teljesen fals. Az, hogy a nyilak azok balról jobbra mennek, vagy jobbról balra mennek, az elsődleges fontosságú a idézőjelben a mezei klinikus számára, és miért? Mert ez determinálja, hogy mi fog történni, ha beavatkozok a rendszerbe. Mert ha nem azért él tovább, mert igazán meg több zöldséget eszik, akkor az ajánlás lehet, hogy nem tesz jót, vagy akár még rosszat is, tehát lásd a korábbi példákat. Tehát igen, ez elsőrendű fontosságú, mert meghatározni, mi történik, ha beavatkozunk a rendszerbe. És végezetül az utolsó megjegyzés. A vigyázat, amivel óvatosnak kell, ez a kauzális szavak. De vigyázat, nem csak az a kauzális szó, hogy okoz. Az is kauzális szó, hogy csökkent, növel, gyakoribbá tesz, ritkábbá tesz. Ezek is mind kauzális szavak. Technikailag és elvileg a korrelációs szavakkal nincs ez a probléma, tehát nyugodtan mondhatjátok, hogy a távvezeték alatt élés együtt jár a gyakoribb rákkal. Én nem javasolnám. Pontosan azért, és most jön Gergő, pontosan azért, mert az a félelmem, hogy ugyan formailag védettek voltatok, és föltették a kezeteket, hogy én korrektül fogalmaztam, de 10 emberből 9 úgy fogja érteni, hogy tehát rákot okoz. De formailag korrelációs szót használtad, a kauzális szóval kell óvatosnak lenni. Oké, ez így? Nem veszek túl nagy levegőt a második fejezet előtt, mert nagyon-nagyon szorosan összefügg az első fejezettel. Ha ugyanis én most itt hosszasan részleteztem, hogy ez egy fontos probléma, hosszasan részleteztem, hogy ez egy nagy probléma, hosszasan részleteztem, hogy rengeteg területen okoz és komoly problémákat, és fontos lenne, hogy ez ne zavarjon meg minket, akkor nagyon adja magát az egész, hogy rendben, de akkor mit tehetünk ellene? Ha meggyőztelek titeket arra, hogy ez mind az orvosi szakkutatásokban, mind a népszerű sajtócikkétől mindenhol borzasztó nagy súlyalva jár, és borzasztó fontos lenne, hogy kezeljük, akkor adja magát és mit tehetünk ellene?
Hát menjünk vissza a tételmondathoz. Ugye mi volt a probléma? Ezerszer elhangzott már ma is. Az, hogy olyan csoportokat hasonlítottunk össze, amik nem csak a vizsgált tényezőben térnek el. Ez a probléma, akkor mi a megoldás? Olyan csoportokat összehasonlítani, amik csak a vizsgált expozícióban térnek el. Hiszen ekkor, és csak ekkor fogjuk tudni kijelenteni, hogyha találunk különbséget, az biztosan a vizsgált eltérés miatt volt, és nem más eltérés miatt, mert hogy más eltérés nem volt. Ide hadd tűzek egy kis lábjegyzetet be. Hozzá kellett volna tennem, hogy vagy a véletlen ingadozás miatt. Sajnos másfél óra kevés arra, hogy ebbe belemenjek, bár ez egy borzasztó izgalmas, ez egy klasszikusabban biostatisztikai terület, úgyhogy én lábjegyzettel utalok, hogy valójában van még egy szempont a véletlen ingadozás, de ezt most már nem fogom tudni tárgyalni. Ha valakit ez zavar és jobban zavarja, akkor vegye úgy, hogy nagyon nagy beteglétszámokról beszélek minden példámban, ahol már kicsi az ilyen típusú ingadozás. Lábjegyzet vége. Szóval a feladata az, hogy olyan csoportokat alkossak, amik csak a vizsgált tényezőben térnek el. Itt az expozíció szót használtam, ilyen általánosan értem az expozíció, hogy ki van téve valaminek az alany. Hát törekedni, tehát a fő probléma az, hogy az egy nagyon nehéz szó, vagy veszélyes szó, hogy biztosítható. Az egy nagyon zűrös szó, hogy biztosítható. Mert hogy törekedni sokféleképp lehet rá. Tehát például maradjunk a dohányos példánál. Ha az életkor a confounder, akkor megtettem, hogy csak adott életkorú mondjuk 50-55 éves betegeket vonok be. És akkor megoldódik ez a probléma, hogy mi van, ha mi mindkét csoportban úgy értem, tehát mindkét csoportban az összes ember 50 és 51 között év lesz. Akkor megoldódik ez a probléma, hogy mi van, ha más az életkor, mert csak is kizárólag ugyanolyan életkorú betegek vannak mindkét csoportban. Ha ezt el is felejtem, és bevontam a vizsgálatokba már össze-vissza minden típusú, minden életkorú beteget, de legalább fölírtam az életkorukat, akkor megtettem utólag is, hogy mondjuk kiszűröm csak az azonos életkorúakat. Ennél eljárhatok okosabban is, de minden esetre, ha a tervezési fázisban ez úgy nem is törődtünk bele, az elemzési fázisban akkor is lehet, ha legalábbis van információnk róla. Na most, az a és ha meggondoljátok, akkor egyébként ez pontosan erre volt példa. Hogy nem felírtam azt is, hogy melyik kórházban volt az alany, az egyikben vagy a másikban, felírtam, hogy meghalt vagy túlélte, de felírtam azt is, hogy milyen állapotban volt. És ha legalább ezt megtettem, akkor utólag is megcsinálhatom ezt a vizsgálati eljárást, ha nagyon nagyképű akarnék lenni, ezt úgy hívják, hogy rétegzés. Mikor a vizsgálatot nem így összességében futtatom le, hanem külön-külön ezekben a homogén csoportokban, és ez az összehasonlítás itt, ez mentes a confoundingtól, hiszen ebben az összehasonlításban mindenki rossz állapotú, tehát nem okozhatja a különbséget az, hogy más az állapotuk, mert mindenkinek rossz. Ez az összehasonlítás mentes a confoundingtól, mert nem okozhatja az eltérés, hogy más az állapot, hiszen mindenkinek jó. Vagy például, csak még egy rétegzést mutassak, így néz ki a összességében, de megtettem, hogy megnézem életkoronként külön-külön. Ez ugyanaz, teljesen ugyanaz készült, csak a felsorolt életkorcsoportokra külön-külön plottolt. Jó, bocsánat, remélem elég drámai az ábra, bocs, ezt elfelejtettem mondani, de most már biztos mindenki látja, mit kell itt nézni. Megszűnt a különbség. Nem olyan meglepő persze, de azért erősen sejthettük, az életkor az kihat a túlélése, azt meg már láttuk, hogy életkor szerint eltenek, de nézzétek, már megszűnt a különbség. Ugye persze, itt egy kis kitérőbe hagy bonyolódjak bele. Ugye persze, már itt is érzékelhető az a probléma, a császármetszés diabétesz kapcsán utaltam, hogy honnan tudjuk, hogy egy confounder van. Az életkor. Abban meggyőztetek engem, hogy az valószínűleg confounder, kitaláltátok és igazatok volt, most már végképp leellenőriztük, de honnan tudjuk, hogy nincs egy második tényező? Ez azért nagy probléma, mert ha van egy második tényező, az ugyanúgy, mint hogy ez a tényező módosította a helyzetet ehhez képest, az meg módosítani fogja ehhez képest. És azért ez aggasztó. Mi van, ha én berakok egy második tényezőt, és megint visszajön azt, hogy a dohányosok jobb helyzetben vannak? Lehetne. Igen. Nekem azért megértem az egész, hogyha gondolom az amfetaminzt fogyasztunk, hát ezért ahol azt sejteném, hogy nagyobb. Tehát hogy lehet, hogy mégis nagyon hasonló az ábra, holott valószínűleg egy másik van, nem tudom kimondani, az az amfetamin fogyasztóknak Nem biztos, hogy pontosan követtelek, tehát ez pontosan ugyanaz az adatbázis, mint az előző. Igen,
Annyit csináltam összesen, hogy életkoronként külön-külön plottoltam ki, tehát olybá tűnik ezen a ponton, hogy azt a hatást, amit itt láttunk, az teljes egészében azt hozta létre, hogy a dohányosok inkább idősebbek voltak. A probléma az, hogy mi van, ha nem is számít? Hát enyhén szólóságközötti eltérnek nemek szerint, és a nem kihat a túlélés is, úgyhogy bontsuk le, rétegezzük nem szerint is. Igen, de hogyha most rétegeznénk úgy, hogy korosztályunként, és aki amfetamint evett, vagy nem. És az a furcsa, hogy ezt mondod, hogy nincsen. Az a probléma, ez nagyon jó megjegyzés volt, mert most én történetesen, bocsánatot kérek, nem amfetamin szerint rétegeztem. De valójában pont erre akarok kiukadni, hogy jó, oké, még egyet megteszek, rétegzek cukorbetegség szerint. Erre is van adat. De pontosan ez a kérdés, hogy én most itt megállok, mert 3-at mondtam, de mi van, ha van egy 4. Vagy egy 4. után egy 5., vagy 5. után 6. Honnan tudhatom, hogy egy ponton, mert mondtam, lehetett volna az is, lehet, hogy eltűnt a hatás, de simán lehetett volna, hogy a nem szerint rétezik, és újra visszajön. És teljesen mint, hogy meddig jutok el, mert ha 30 szerint rétegzek, vagy bármilyen módon kezdem, még mindig megkérdezheti valaki, hogy jó, és ha egy 31. szerint is vizsgáltam volna, ezzel majd mindjárt vissza fog erre a gondolatra térni. Voltam még már vízszintes vonal volt. Igen, nem úsztam meg, hogy a vágyszerűeknek kiszúrják és ezt a magyarázatot adjak. Annyit mondok akkor egy percben, hogy ez a sáv, ami a vonal köré volt rajzolva, ez a bizonytalanságot jellemzi abban a becslésben, mert hát ez egy véges számú betegből. Oké, hogy ez több mint 10 000, de akkor is véges számú betegből becsült adat. Vágyfülűeknek az a 95%-os konfidencia intervallum. Az, hogy bővül, egyre szélesebb, azt jelenti, egyre jobb a bizonytalanság. Ezek azért bővülnek ki, mert itt egyre kevesebb és kevesebb beteg van, itt jó eséllyel mondjuk 2. Most erre most nincs idő kitérni, meg itt annyira nem is talán nem is érdekes, de mellesleg azt is mutatja a limitjeit ennek a rétegzésnek. Már 3 confoundernél kezdenek kiürülni bizonyos, úgy szoktak mondani, cellák. Képzétek ezt, hogy néznek ki 10-nél. Vagy 30-nál, de ez most már végképp nem része ennek az előadásnak. Na most, van más módszer is. Van sokkal jobb módszer a confounderek kiszűrésére, mint a rétegzés. Aki tanult statisztikát, azért a műszaki egyetemen ez nem megy ritkaságszámba, azt hiszem, aki tanult statisztikát, az valószínűleg, vagy remélhetőleg kapcsol, hogy regresszió. Mert aki tanult regressziót, az minden bizonnyal tudja, vagy hát vélhetően talán úgy vezették be nektek is a regressziót, mármint ezt mire használjuk a gyakorlatban, az egyik legfontosabb, nem olyan kizárólagos, az egyik legfontosabb alkalmazás confounderek kiszűrése ilyen adatokból. Ez a legtipikusabb alkalmazás, ami miatt a regresszió egyáltalán fontos, és amiatt a regressziót meg kell tanulni, ez egyik legerősebb eszköze a biostatisztikusnak. Na, ez most nem tartozik a mostani kurzushoz, vannak ilyen módszerek különböző előnyökkel és hátrányokkal. De ami ide tartozik az, hogy bármelyik módszerről is beszélünk, bizonyos ilyen speciális kivételtől eltekintve, az univerzális szabályként elmondható, hogy csak olyan confounder tudunk kiszűrni, amiről van információ. Hát nyilván, én csak azért szerintem rétegezni, amiről tudom, hogy mondjuk mi volt az állapot súlyosságuk, vagy tudom, hogy mi volt az életkor. Az, hogy legyen információ, az meg persze azt is előfeltételezi, hogy egyáltalán eszembe jutott, hogy az confounder. Szóval, hogy amiről nincs információ, vagy még drámailag eszünkbe sem jutott, hogy confounder, azzal nem tudunk semmit sem tenni. Most ez a megfogalmazás azt a kérdést implikálja, amit most itt megjelent, vagy a provokatív éle az azt a kérdést implikálja, amit most megjelent a háttam mögött a dián, hogy miért? Lehet védekezni olyan confounder ellen is, amiről nincs információ. Olyan ellen is, amiről eszünkbe sem jutott, hogy confounder, ez erősen lehetetlennek tűnik, pedig a válasz az, hogy igen. És én azt állítom, hogy szerintem ti mindannyian ismeritek a módszert is. Átlagos újságolvasó állampolgárként is, maximum nem kötöttétek ezt így össze a confoundinggal. A módszer első alkalmazója az orvosi területen, ezt hangsúlyozom, a statisztikája meg volt korábban is. Fisher nevét hadd említsem meg, aki tanult statisztikát. Alkalmazása is meg volt, csak nem orvosi. Az első mai értelemben vett orvosi alkalmazás az James Burns Andersonhoz kötődik. Ő egy amerikai pulmonológus volt, a William H. Maybury tüdőszanatóriumban dolgozott, és a 20-as, 30-as évek elején valahogy így vagyunk, majd mindjárt meglátjuk a következő ilyen a dátumot, ki akart próbálni egy Xenochrysine nevű vegyületet, hogy gyógyítja a TBC-t.
Akkor volt egy ilyen gondolat, felmerült a lehetőség, hogy ez az anyag ez jót tesz, vagy gyógyítja a TBC-t. Hiszem, hogy van nálad. Hozok is egy példát. És ki akarta próbálni, hogy ez tényleg így van-e? Empirikusan. Nagyon fontos megjegyzés, hát a saját kurzusomon erre hosszabban szoktam beszélni, csak most erre nincs idő, hogy ez egy borzasztó fontos dolog, hogy ő nem azt mondta, hogy a nagymesterek mit mondtak erről, hanem azt mondta, hogy próbáljuk ki, hogy hat-e a valóságban. Ezt meg szépen úgy empirikusan. Fogta a TBC-s betegeket, mit kell csinálni, egy része kap gyógyszert, más része nem kap gyógyszert, összehasonlítjuk őket. Igen ám, de felismerte, hogyha egyszerűen azt mondja az orvosoknak, hogy figyelj, itt van ez a kísérleti készítmény, adjatok bizonyos betegeknek, de nem mindenkinek, aztán a végén megnézzük, hogy mi történik. Vagy megkérdezik a beteget, hogy te szeretnéd-e kipróbálni, és ha igen, mondasz, kipróbálj ki, nem, aztán végén összesítjük őket. Ő felismerte, mert ő ismerte a kurzus elején elhangzott tudásanyagot, ez nem lesz jó, mert confounding is van a világon. Mi van akkor, ha az orvosok, és most mondok egy nagyon életszerű lehetőséget, inkább adják a kísérleti gyógyszert a rosszabb állapotú betegeknek, mert úgy érzik, hogy náluk már nem nő valamit veszteni. Mi van, vagy fordítva, ha a beteget kérdezem, ugyanaz a probléma. Mi van akkor, ha az önkéntességre való lelkesedés és hajlandóság, hogy én alanya legyek egy ilyen kísérletnek, az összefügg az én nememmel, életkorommal, állapotsúlyosságommal, ugyanoda a probléma az ütkadunk vissza. Ezért ő nem ezt csinálta, hanem azt csinálta, és erre mindannyian tudjátok, azt csinálta, szép szóval, randomizált. Bevont betegeket, megkezdte, hogy szeretnél-e részt venni benne, azt mondtad, hogy igen, akkor részt vetted, de ebből még nem tudtad, hogy kapsz egy gyógyszert, mert ugyanis aki végül is igent mondott és részt vett, azoknál pénzfeldobással döntött el, hogy kapsz gyógyszert, vagy nem kapsz gyógyszert. És amikor azt mondom, hogy pénzfeldobás, ez egy faksimile oldal az ő eredeti 31-es publikációja volt, és amikor azt mondom, hogy pénzfeldobás, akkor azt nem irodalmi szófordulatként mondom, mert ők konkrétan feldobáltak egy pénzérmét, és úgy döntötték el, hogy ki kap gyógyszert és ki nem. Ma már ez nem egészen így működik a gyógyszervizsgálatokban, de a randomizálás része az igen. Ugyanis az alapötlet az, hogy ha én pénzfeldobással szedem az önként jelentkezőmet két csoportba, akkor a két csoport között semmilyen szisztematikus különbség nem lesz. Nem lesz különbség életkorban, nemben, állapotsúlyosságban, társbetegségben, semmiben sem. Figyeljétek azt mondtam, hogy szisztematikus. Természetesen, ha én szétszednélek titeket pénzfeldobással két részre, nem lenne 100 pontossággal ugyanaz az átlag életkor a két csoportban, nem lenne 100 pontossággal ugyanaz a férfi-nő arány a két csoportban, de a különbség, ami lenne, az pusztán a véletlen ingadozásból fakad. Erre mondtam azt, hogy nem volt nincs szisztematikus különbség, és a pusztán a véletlenből fakadó különbséget majd el tudjuk számolni, tudjuk kezelni statisztikai eszközökkel. Szóval, ha én pénzfeldobással szétszedtem őket két csoportra, akkor semmilyen különbség nincs, ez eddig biztos. Majd én megyek és adok gyógyszert az egyik csoportnak, akkor létrehozok egy darab különbséget, de mivel eredetileg semmi nem volt, én magam pedig csak egyet hoztam létre, ezért ilyenkor tudhatjuk, hogy csak abban térnek el. QED. Ugye, mert innen indultuk. Ezt kellett elérnünk, amit bizonyítani kellett, hogy csak ez legyen az egyetlen különbség. Vegyétek észre, hogy a mondatban a semmilyen volt egy baromi erős szó. Amikor azt mondta, hogy semmilyen különbség nincsen. A semmilyen, az egy elképesztően erős szó volt. Mert ez azt jelenti, hogy olyan tényezőkben sincs különbség, amiről nincs is információ. Olyan tényezőkben sincsen különbség, ami eszembe sem jutott, hogy számíthat, hogy abban van-e különbség. Úgyhogy semmilyen az egy elképesztően erős szó volt. Ami lehetővé teszi, hogy ekkor és csak ekkor biztosak lehetünk abban, ha mindent jól csinálunk, hogy ne legyen csak, más különbség, csak ez az egyetlen eltérés. Na most persze ehhez kell, hogy az expozíciót mi irányítsuk. Mert nekem kell eldönteni, hogy te kapsz, te nem kapsz, és az, hogy pénzfeldobás, hogy az más kérdés, de nekem kell irányítani. Az olyan vizsgálatokat, ahol a kísérletet végzők határozzák meg, most mindegy is, hogy ki részesül expozícióban, az kísérletes vagy experimentális vizsgálatnak nevezzük. És az elképesztő ereje annak, hogy tudok kísérletet csinálni, az az, hogy tudok randomizálni. És ha tudok randomizálni, akkor legalábbis elvileg nyugodt lehetek, hogy nincsen confounding. Azért fontos, hogy elvileg, mert el lehet rontani kísérletet is, például lehet úgy is elrontani, hogy a confounding jön vissza, de legalább az elvi lehetőség megvan. Azokat a vizsgálatokat, ahol a kutatást végzők nem befolyásolják az expozíció tényét,
csak passzíve feljegyzik, hogy kivel mi történt, azokat megfigyeléses vagy obszervációs vizsgálatnak szoktuk nevezni. Az összes obszervációs vizsgálatnak ugyanaz a problémája, a kérdése, hogy mindig bármit is csinálunk, Damoklész kardjaként ott fog lebegni a fejünk felett, hogy mi van, ha megfeledkeztünk valamilyen confounderről. Lehet gondosan végezni megfigyelést, vannak esetek, hogy megfigyelés jobb is, mint egy kísérlet más okokból, de a megfigyelésről még az elvi lehetősége sincsen meg annak, hogy én azt tudjam mondani, hogy na, itt tuti nincs confounding. Újra mondom, gyakorlatban a kísérleten sem biztos, de ott legalább elméletileg van ilyen lehetőség, a megfigyelésnél még elvi lehetőség sincs arra, hogy én bármikor is azt mondhassam, hogy na, itt most tuti nincsen ilyen. Oké, ha valaki szeretné, akkor lehet azt mondani, hogy a kísérletnek az a nagy előnye, hogy automatikusan védelmeket, mind a végtelen számú confounder ellen, az ellen is, amiről nincs információ, az ellen is, amire eszünkbe sem jutott, hogy confunding, ez egy iszonyatosan nagy elő. Na most, az előbb azt mondta, hogy az egy iszonyatosan nagy elő, szerintem ezt nem nagyon kell ragoznom, ha arra gondol valaki, hogy ez egy hatalmas probléma volt, ezt egy fél órán keresztül fejtegettem, hanem több, és most megtaláltuk rá a megoldást. Hát akkor persze, hogy ez egy hatalmas nagy elő. Csak hát ez azt a kérdést veti fel, hogy hát akkor miért nem csinálunk mindig kísérletet? Hát oké, ez egy nagy probléma, de itt megtaláltunk egy univerzális megoldást, akkor miért nem csinálunk mindig kísérletet? Ugye erre az egyik válasz az, hogy bizonyos esetekben ez etikailag vagy fizikailag kivitelezhetetlen. Van egy olyan halvány sejtésem, hogy a Kutatás Etikai Bizottságnál némi szemöldökráncolást váltanak ki az a kutatási kérvényünk, amelyben azt kérvényezzük, hogy szülőnőket pénzfeldobással császármetszünk, függetlenül, hogy szükségük rá vagy sem. Pedig milyen jó lenne, végre eldönthetnénk ezt a hülye cukorbetegséges problémát. Mert ugye emlékezzetek vissza, mint mondtam, epidemiológusnak lenni nehéz kenyér, ezt mondtam, amikor felvetítettem a cukorbetegséges ábrát, mert nem tudnak kísérletet csinálni. Muszáj megfigyeléses adatból eldönteni, hogy most akkor okoz-e vagy nem okoz, mert nem lehet kísérletet csinálni. Tehát azt is, nyilván végtelen példa van erre, azt is nehéz elképzelni, az embereket randomizáltan lakatok távvezeték alatt vagy sem, szóval végig vehetitek az összes ilyen példát. Egyszerűen arról van szó, hogy epidemiológusnak lenni nehéz hogy a káros expozíciókkal ez egy alapvető probléma. Halkan megjegyzem azért, hogy egyébként ha végezhető is kísérlet, még akkor is vannak hátrányai. Igen, van egy hatalmas előnye, félreértésesség. Az egy hatalmas előnye, a confoundingtól legalábbis elméletmentesek tudnak menni. De azért vannak hátrányai is. Nincs idő, hogy nagyon belemenjünk, de villámgyorsan. Most azon túl, hogy drágák, lassúak, meg ilyenek, de most ezt tegyük félre. Először is a kísérletek mintanágysága korlátozott. Randomizált mondjuk gyógyszer kísérletbe bevonni néhány ezer, esetleg 10 000 beteget lehet, 10 000 beteg fölé menni borzasztóan nehéz. És még néhány 10 000 az úgy körülbelül a reális maximum, amit el lehet érni. Megfigyeléses vizsgálattal ezzel szemben, még az is egy megfigyeléses vizsgálat, hogy bementek a NEAC székházába, ilyet szoktak is csinálni, és lekéritek az úgynevezett adminisztratív finanszírozási adatokat, azok az adatokat, azok a jelentéseket, amik bemennek rólatok, ha gyógyszert váltotok ki, járóbetegellátásban vesztek részt, fekvőbetegellátásban vesztek részt, mennek utánatok jelentések, azt nyilván anonimizált módon és megfelelő körülmények között le lehet kérdezni. Ez egy megfigyeléses vizsgálat, mekkora mintanagysággal? Majdnem 10 millió fővel. Úgyhogy pötyögítek a billentyűzetet. Miközben kísérletben a 10 000-ért vért kell izzadni, és a néhány 10 000 az meg a maximum. Itt meg azt mondom, hogy 10 millió. Tehát látjátok, itt több nagyságrendi különbségről beszélek. Miért fontos ez? Mert önmagában az, hogy limitált mindenség, az nem probléma, ha az nem okoz bajt. De okoz bajt, sajnos most nincs idő belemenni, aki tanul statisztikát, az sejti, hogy mire akarok kiukadni. Az, hogy limitált a mintanagyság, az limitál, hogy mekkora méretű hatást tudok észrevenni. Ha kicsi a mintanagyságom, akkor csak kisebb hatást tudok észrevenni. Ez lehet egy kisebb főhatás, vagy lehet egy kisebb, mondjuk ritkább mellékhatás. Ha valaki nem tanult statisztikát, talán ez utóbbival el tudom mondani minden statisztika nélkül is a példát, mondjuk egy olyan mellékhatás, ami minden 20 000. Beteget érinti. Egy ilyet, ez szerintem minden statisztika nélkül elhiszi nekem mindenki, nem lehet megbízhatóan észrevenni egy 10 000 fős kísérleten. Pedig azon már nagyon nagy számot mondtam. Ez az első hátrány a kísérleteknek.
A második hátrány az utánkövetési idő. Kísérletben körülbelül néhány hónap, esetleg év érhető el. A néhány év az a nagyon maximum. Megfigyeléses adattal Magyarországon is, vagy nem tudom, mert voltak ilyen adatvédelmi kalandok ezzel, de azt hiszem 2004-ig lehet visszamenni. Ez több mint 20 év. Ez megint, ha nem is több nagyságrend, mondjuk egy nagyságrendi különbség. Megint ugyanaz a probléma, mit limitál a limitált utánkövetési idő, ez meg természetesen a lassú. Legyen az akár egy lassan kialakuló főhatás, legyen az akár egy lassan kialakuló mellékhatás zár ki. Mert ha nektek csak 10 év folyamatos gyógyszerszedés után lesz valami bajotok, de 9 év után nem, akkor azt nem lehet egy 5 éves kísérletben észrevenni, pedig nagyon nagy számot mondja. Szóval ezen esetekben a megfigyelések előnyei domborulnak ki, mert ott el lehet nagyobb mintanágyságot és el lehet hosszabb utánkövetési időt érni. Szokták még azt is mondani, hogy most sajnos, ez borzasztóan sem, ez egy nagyon érdekes téma, de nincs idő belemenni, szokták még hátrányként azt is mondani, hogy ezek a gyógyszerkísérletek tipikusan olyan betegpopulációkon zajlanak, amik nem nagyon hasonlítanak a valódi betegre. Most magunk között nyíltan beszéljünk, általában a gyógyszerkísérletek betegei azok a legkevésbé betegek. Ahhoz képest, mint az adott betegségben még az országos összpopuláció. Ennek vannak jó hiszemű, meg kevésbé jó hiszemű okai, de tényleg így van. És ilyenkor mindig szokták felvetni azt a kérdést, hogy oké, de akármit is találunk abban a kísérletben, vagy az mennyire vonatkoztatható az betegpopulációkra, adjuk a gyógyszereket. Igen. Tehát voltaképp sikerült megoldanod azt, hogy az összehasonlított csoportok azok ne térjenek el egymástól, de az egész úgy, ahogy van, eltér pontosan. A mindentől. Pontosan, és ez kritika, érthető módon kritikaként szokták felhozni. Én azt mondom, hogy ez egy fél probléma. Sajnos nincs idő most belevenni, de azért egy mondattal utalok rá, hogy ez a probléma nem is oldható komplettül meg, de mondjuk nagyban csökkenthető, ha okosan választom meg a mérőszámot, amivel mérem a gyógyszer hatását. Valami olyasmire gondoljatok, hogy igaz ugyan, hogy a gyógyszerrel kezelt betegek azok egészségesebbek. De a kontrollcsoport betegei is egészségesebbek, már pedig őket egymáshoz hasonlítom. Ugye ez a probléma, ez jelentősen enyhíthető, de minden esetre ez akkor is 2,5 hátrány. Tehát valahogy úgy néz ki a mérleg, hogy a kísérletekben van egy hatalmas előny, a legalábbis elvi mentesség a confoundingtól, és van 2,5 hátrány, korlátozott mintaméret, korlátozott utánkövetési idő, és félig ott van ez a speciális betegpopuláció kérdése. Én nem fogok most mérleget vonni, és nincs is ilyen, tehát nem az, hogy na és akkor most megállapítottuk, hogy ez jobb vagy az jobb. Szempontok vannak, amiket most már tudtok, és az esetről esetre végig lehet, hogy hol melyik szempont esik nagyobb súllyal. A végeredmény az az, hogy néha csinálnak kísérletet, vagy megfigyelést akkor is, ha lehetnek kísérletek, sőt, akkor is, ha történt is kísérlet. Van rá a gyógyszeres világban, a gyógyszeres emberek ezt úgy szokták hívni, hogy real world evidence, nagyon szeretik ezt a szót, de a lényegben ez egyszerűen annyit jelent, hogy megfigyeléses vizsgálat, olyan gyógyszerekre már készült kísérlet, és mégis csinálnak megfigyeléses vizsgálatot, például azért, mert nagyon ritka mellékhatást keresnek. Ez a gyógyszerek törzskönyvezése után egy standard eljárás, farmakovigilanciának szokták hívni, hogy észreveljük azokat a mellékhatásokat, a törzskönyvezésben nem volt esélyük, például mert olyan ritkák, vagy például mert olyan lassan alakulnak ki, vagy mindkettő egyszerre. Ezért természetesen nagyon is fontos ez a úgy szokták, hogy post-marketing, tehát a törzskönyvezés után, a forgalmazat után történő adatgyűjtés, csak annak meg az lesz a baja, hogy össze-vissza van confoundolódva, de hát erről önmagában lehet egy egész fél éves kurzust tartani. Jó, oké, ez így. Egy szűk fél óránk van, úgyhogy meg tudok tovább menni, minimum egy, de jó esetben még 2 ilyen cseresznyézést el tudok nektek mondani. Ugrunk most egy nagyobbat, mert a következő ez egy fontos téma, egy szerintem elég közismert pontról indulok ki, aztán majd elkanyarodunk nagyon más felé, de szerintem érdekes dolgok azok, amik itt feljönnek. Van ez a súlyos probléma Magyarországon, talán hallottatok róla, a póréhagyma allergia. Jó, néhányan mosolyognak, jó? Ebből sajnos 1 millióból 100 ember szenved, az orvosok úgy hívják, ez a prevalenciája, az elterjedtsége. És az egészségügy az úgy dönt, hogy indít egy szűrővizsgálatot, hogy megtalálják a fel nem ismert
pórihagyma allergiás eseteket, nehogy ott bajuk legyen, mert nem tudnak magukról, milyen betegségben vannak, ezért egy teszttel meg fogjuk őket keresni. Beszerzünk egy pórihagyma allergia szűrő tesztet, amelyeket igen kiválóan működik. Ha letesztelünk vele egy egészséges embert, vagy egy beteg embert, akkor 99% valószínűséggel pozitív eredményt fog adni. Az orvosok úgy mondják, hogy 99% a szenzitivitása. És fordítva is kiváló irányban működik, ha letesztelünk vele egy egészséges embert, akkor 99% valószínűséggel negatív eredményt fog adni. Az orvosok úgy mondják, hogy 99% a specificitása. Tehát megállapodhatunk abban, hogy ez egy igen, szinte tökéletes lesz. Elmentek erre a vizsgálatra, és pozitívak lesznek. Kijön a teszteredmény, a laboratóriumban ott van rajta, hogy pozitívak vagytok pórihagyma allergiára. Mennyi annak a valószínűsége, hogy betegek vagytok? Tippeljetek be tippeket. 1% egyen, valami őrült 1%-at mondott, tehát nem értem, de igen, ilyet is hallottam, egyéb tippek. 10%. 10, na már valami normálisabb hallgatók is vannak ezen a kurzuson, egyéb tippek. 80. 80, egyéb tippek. 99. 99, egyéb tippek. Nagyon jó, 1-től 99-ig lefettünk mindent, ez megnyugtató, itt abba is hagyhatom szerintem, igen? Legyen 50. Igen, vagy nem. Valaki törődik a lelki világommal, köszönöm szépen, akkor ne csak 1 meg 99 legyen, akkor legyen 50 is, nagyon köszönöm. El szoktam ezt játszani, nem volt egy bonyolult, ezt szerencsére sokan ismerik, és szerintem egyes válaszokban benne volt az, hogy valaki ezt ismert, akkor nagyon örülök. De amikor azt látom, hogy valaki nem ismeri, még az orvosok körében is, akkor valóban ez ilyen 80-90, meg a fölötti százaléka a legtipikusabbak, 99 ha valaki nagy szólt a 99 a legjobb, hogy valaki még értetlenkedik nekem, hogy teljes joggal, hogy de mi a kérdés? Hát oda van írva, hogy 92, ezt miért kérdeztem meg? Ha valaki nem ismeri a trükköt, mert azért itt is elhangoztak 80 meg 90 százalékok, akkor gyorsan átfutom. Ez egy elég nevezetes valószínűségszámítási helyzet, én most statisztikus szemmel fogom megközelíteni, rovancsot készítünk. Letesztelünk 1 millió embert, és készítünk egy rovancsot. Ugye ezek közül tudjuk, hogy 100 beteg van, hiszen ez a prevalencia betegségnek, őket mind le fogjuk tesztelni, hiszen mind az 1 milliót letesztjük, tehát őket is. Tudjuk, ugye ez a szenzitivitás kérdése, tudjuk, hogy az ő 99 pozitív lesz, következésképp 1 meg negatív. Na de letesztelünk ezen 1 millióban 999.900 egészségeset is. Rájuk ugye a specificitás érdekes, az mondja meg, hogy mit csinál a teszt, egészséges tesztelünk. Az szerint a 99%, tehát 989.901 az tényleg negatív lesz, és a maradék, az tehát 9.999 az pozitív. Vagyis, ha te pozitív tesztet kapsz, az azt jelenti, hogy vagy ebben a csoportban vagy ebben a csoportban, mert ugye ők kaptak pozitívat, annak a valószínűsége, hogy te ebbe tartozol, az az, hogy 99-ben vagy ebből a 10.098 főből, ami nincs 1%. Tehát kezedben a pozitív teszteredménnyel több mint 99% annak a valószínűsége, hogy nem vagy beteg. Az, újra mondom, egyébként kiváló tesztel. Hagy fussak egy picit előre, aki tanult valszámot, az kiabáljon be nekem egy tételnevet. Köszönöm. Majd erre még egy picit visszatérünk. Na most mi van ennek a hátterében? Ugye először is azzal kezdeném, hogy mielőtt elássuk a föld alá ezt a tesztet, és azt mondjuk, hogy ez egy vacak, azért azt remélem mindenki látja, hogy a tesztelés előtti valószínűségetek, ezt pre-teszt valószínűleg szokták hinni, az ebben a példában, ha ez egy random minta volt, tehát én a magyar populációból, amiről tudom, hogy egy a prevalensen véletlenül kiválasztottam a betegeket, akkor a preteszt valószínűség az egyszerűen a prevalencia. 100 per 1 millió. Ugye 100 per 1 millió nem tévedek, az 1/10,000. A post-teszt valószínűségetek, tehát arra, hogy ti pozitívak vagytok, vagy inkább úgy mondom, hogy betegek vagytok, feltéve, hogy kaptatok egy pozitív tesztet, az ugye kb. 1%. Az ugye 1/100. Tehát 1/10,000-ről felmentünk 1/100-ra. Tehát valójában a pozitív teszt megkapása, vagy a pozitív teszt eredmény, az iszonyatosan megnövelte annak a valószínűségét, hogy ti tényleg betegek vagytok. Az, hogy a megnövelés után is kicsi lett ez a valószínűség, az egész egyszer azon múlt, hogy még annál is iszonyatosan kisebb valóságról indultunk.
probléma az, hogy a specificitás és a szenzitivitás, bár csábító, de valójában egy nagyon hülye mutató. Bocsánat, egy nagyon pici valszámos szóhasználatot fogok alkalmazni, de az is érteni fogja, aki nem tanult valszámot. Ezt úgy szokták mondani, hogy feltételes valószínűség. Tehát amikor én ezt az információt elárultam a tesztről, 92 a szenzitivitása, ez egy olyan valószínűség volt, hogy feltéve, hogy te beteg vagy, mekkora annak a valószínűsége, hogy pozitív lesz a teszt. Tehát a feltétel, hogy beteg vagy, és aminek a valószínűségét lekérdezem, az az, hogy pozitív a teszt. Ez a szenzitivitás. És ha egy picit meggondoljátok, akkor ez most minden létező számolást félretéve is, ha egy picit végig gondoljátok, akkor ki fog derülni, hogy ez egy baromság. Ugyanis mi az, hogy feltételes való? A balszám 1 első hét. Amikor bevezették azt a fogalmat, hogy feltételes valószínűség, akkor azt mondták nektek, hogy ez a fogalom, ez arra szolgál, hogy a valószínűség lekérdezésébe beépítsünk valamilyen ismert információt. Tehát én valószínűséget kérdezek, de tekintetbe akarok venni valami információt, amiről tudom, hogy igaz, tehát hogy beépítsek valami ismert információt. Erre szolgál a feltételes valószínűség objektuma. És most ilyen szemben ránéztek a szenzitivitásra, akkor gondoljuk már, hogy mekkora marhaság. Mit mondtam? Feltéve, hogy beteg vagy, mekkora marhaság annak, hogy pozitív a teszt. Feltételezek valamire, amit nem tudok, és megkérdezem valaminek a valószínűségét, ami ott van az orrom előtt. Hát ez mekkora baromság, hát nyilvánvalóan pont a fordítottja kellene. Feltéve, hogy pozitív a tesztem, mekkora most, hogy beteg vagyok. Feltételezek valamit tudok, ott van a tesztem az orrom előtt, és megkérdezem valamit, amit nem tudok. Tehát ez minden magyarázat nélkül is látszik, ez a két fogalom, ez valójában egy bődületes marhaság. De ha valaki jól kiröhögte magát, akkor azért megjegyzem, hogy pontosan ugyanez elő tud jönni sokkal ártalmatlanabb szituációkban is. Mondok egy példát. Ebben a betegségben a betegségben szenvedők 2/3 nő. Biztos hallottatok már ilyet, ezt így széltében hosszában szoktak ilyeneket. Ugye nyilván azt akarják ezzel, bocsánat, nem mondtam, de nyilván értitek, azt akarják ezzel illusztrálni, hogy ez a betegség ez veszélyesebb a nőkre. Hiszen a betegségben szenvedők 2/3 nő. Biztos, nagyon sok ilyet olvastatok a sajtóban, szokták ezt mondani. Újra mondom, hogy azt akarják vele érzékeltetni, ez veszélyesebb a nőkre nézve. Na de, ha egy picit végig gondoljátok, akkor ez, hogy ebben a betegségben szenvedő 2/3 nő. Ez ugyanúgy egy feltételes valóság igazából. Feltéve, hogy szenvedsz a betegségben, mekkora a valószínűség, hogy nő vagy? Hát ekkora baromságot, ez megint úgy, azt feltételezek valamire, amit nem tudok, és megkérdezem annak a valószínűséget, hogy te nő vagy-e. Hát nyilván pont a fordítottja lenne az érdekes, feltéve, hogy nő vagy, mekkora vasárnap, hogy szenvedsz a betegségben. Tehát mondom, ez ártalmatlanabb formában, de pontosan ugyanaz a probléma. Ugye az van mögötte, aki tudja a base-tétát, az rögtön érti a logikát, az van mögötte, ami menthetővé teszi ezt a mondatot, az, hogy nagyjából fele-fele a nő-férfi arány a populációban, és akkor ezért menthető a dolog. Ha valaki ezt, mondjuk a base-tétát nem ismeri, és ezt nem látja rögtön, mondok egy illusztratív példát, mert reményeim szerint megérti ezt a dolgot. Képzelje például azt, hogy én ezt az állítást nem általában a magyar lakosokra tettem, hanem csak a 80 év feletti magyar lakosokra. Ott mondtam azt, hogy tessék, ebben a betegségben szenvedők 2/3 nő. Ott is ezt mondja nektek az intuíciótok, hogy tehát akkor a nőkre veszélyesebb? Remélem, hogy nem, mert azt mindenki sejti, hogy 80 év fölött már a populációban sem fele-fele a férfi arány. Konkrétan, ha megnézitek a korfát, 80 év fölött a populáció 70%-a nő. Ugye a 2/3 az csak 67%-nál is kevesebb. Tehát magyarul, ha én ezt az állítást leszűkítettem, a 80 év felettékre tettem volna, akkor az, amikor azt mondtam, hogy a betegek 2/3 nő, azzal én azt mondtam, hogy női nem az protektív a betegséggel szemben. Hiszen a populációban 70% nő, de a betegek között csak 67.
Szokták azt prediktív értéknek nevezni, amikor a megfordít, tehát azt a valódi valószínűséget kérdezem, hogy mekkora valószínűséggel vagy beteg feltéve pozitív a tesztet. Ugye ennek az egyetlen problémája az, hogy ez függ a prevalenciától, ami nem meglepő, hogy ezt fejtegetem, ezért szokták néha inkább használni a szenzitivitást és a specificitást, de annak egyébként ez egy elég vitat, most ebben nem tudok belemenni, de hogy ez vitatható. Bocsánat, igen. Honnan tudod, hogy melyik függ a prevalenciától, az átlátó szám közöttük? Teljesen igazad van, sőt a valódi helyzet az igazából mindkettő függ tőle. Ugye azért mondtam, hogy sajnos, hogy le kellett egy picit egyszerűsítenem sok dolgot, de az alaphelyzet az ez. Van még egy szűk negyed óránk, elmesélnék nektek egy nem túl életvidám történetet. Mert minden didaktikai útmutató azt mondja, hogy az előadás végén hagyjuk a legszomorúbb részeket, én ezt már másodszor játszom el, de most megint itt lesz vége, de akkor is elmesélem nektek. Ismeri valaki Sally Clark esetét? Sally Clark egy brit ügyvédnő volt, aki 99-ben életfogytiglani börtönt kapott, mert 2 gyermekét meggyilkolta. 2 csecsemőt, hogy teljesen pontos legyek. Az első fiúgyermek volt, ő meghalt 3 hónaposan, a halál hivatalos oka az hirtelen csecsemő halál volt, én itt SIDS-nek fogom hívni, ez az angol rövidítése ennek, ami hát egy borzalmas tragédia, de ez önmagában nem egy elképzelhetetlen dolog, sajnos olyan értelemben is, hogy ilyen esetek előfordulnak időről időre. El is könyvelték akként, és a dolognak semmilyen bűnügyi vonatkozása nem volt akkor még. Csak hogy aztán 98-ban történt egy fordulat, addigra született egy második gyereke, 97 végén, és 98 januárban a második csecsemő is meghalt, hirtelen csecsemő halálban. Ami viszont azonnal felkeltette a hatóságok érdeklődését, mert hogy hát ilyen nincs. Tehát ez ilyen nem történhet, bár ugye véletlenül 2 is. Amit tudnotok kell, hogy a 2 dolog, az egyik az az, hogy a halál időpontjában mindkét csecsemővel Sally Clark volt, tehát független szemtanúnk nincs arra, hogy pontosan mi történt a halálkor. Illetve amit tudnotok kell, még a bírósági tárgyalásán eleinte, később azt kiderült, hogy nem egészen így van, de most az első pont az érdekes, orvosi értelmű bizonyíték se pro, se kontra nem volt. A boncolásnál az egyik gyereken volt traumás károsodás, de azt írta le a patológus, hogy az nem egyértelmű, hogy bántalmazásból származik, mert a sérülések kompatibilisek laikus újraélesztési kísérlettel is, úgyhogy nem tudták egyértelműen eldönteni, tehát orvosi fogóckodónk sem volt, most erre akarok kiukadni, hogy eldöntsük az esetet. És ennek megfelelően a statisztikai bizonyítékok azok elég nagy súlyt kaptak a tárgyalás során. Konkrétan az történt, hogy egy Roy Meadow nevű gyerekgyógyász, Sir Roy Meadow nevű gyerekgyógyász, azt mondta tanúvallomásában, ő egyébként vegytisztán orvos volt, tehát személyes statisztikai képzettsége nincsen, azt mondta, ez egy nagyon sokat emlegetett része volt a pernek, ez egy nagyon nagy média érdeklődés övezte, hogy azért is lehetünk szinte biztosak abban, hogy Sally Clark bűnös, mert ha nem az lenne, és ez egy véletlen egybeesés lenne, annak az esélye 1 a 73 millióhoz. Tehát ez egy galaktikusan kicsi szám, ezt nyugodtan kizárhatjuk, márpedig ha nem véletlen egybeesés volt, akkor az egyetlen magyarázat az, hogy ő ölte meg. Na most az érdekes az, hogy Meadow hogy jutott el ehhez a számhoz. Hát előre bocsátva a történet több sebből vérzik. Fogta és megnézte, hogy mennyi annak a valószínű, egy gyerek, egy megszületett gyermek meghal hirtelen csecsemő halálban, erre kapott egy számot, ez nem nehéz, mert erre van statisztikai adatgyűjtés, és most kezdődnek a meredek részek, ezt négyzetre emelte. Mert hogy ő tanult statisztikát elsőéves orvostanhallgatóként, és hallotta, hogy események együttes bekövetkezésének a valószínűsége, az a külön-külön bekövetkezés valószínűleg a szorzata, ezért összeszorozta ugyanazt a számot 200 négyzetre emelt, és ez lett az 1/3. Na most ez elég sok sebből vészik, ebből szerintem az elsőt mindenki fel kell, hogy ismerje. Igen? Ugyanaz az arany. Ugyanaz a? Az arany. Mi a valószínűségszámítási probléma? Nem független. Hát Meadow addig a részig jól emlékezett a statisztikai képzés, hogy össze kell szorozni, de azt a részt már nem emlékezett, hogy feltéve, hogy függetlenek.
Na most az a probléma, hogy egy családon belül esetlegesen bekövetkező csecsemők azok a marhára nem függetlenek egymástól. Egyrészt azért, mert van genetikai komponense, ami nem független testvérek között, de még hát el is tekintek, vannak környezeti komponense is, ami szintén nem független ugyanabban a családban. Tehát az egész dologban ott elvérzik, ezt nyilvánvalóan nem lehetett volna négyzetre emelni. De én most nem erre akarok kiukadni. Van ugye, ha el is tekintünk, legyen 1/73 millió, ez a jó szám, vagy melyik helyet, teljesen felejtsük ezt a formát. Van egy második probléma, és ez talán nem annyira, vagy nem biztos, hogy mindenki látta, mert ez egy sokkal elrejtettebb probléma. És nem ez ebben a fejezetben mesélem el. Igen? Hogy nem mondom. De hogy ez igaz, tehát lehet, hogy elítélhetek-e valakit azért, hogy hát nagyon-nagyon-nagyon-nagyon biztos, hogy bűnös, és nem azt kellene, hogy tuti bűnös, tök jogos. Ezt is tegyük félre, mondjuk, hogyha 1/73 millió, akkor elítéljük. De ez már inkább a filozófia tanszék problémaköre, hogy lehet-e valakit 1/73 millió valószínűleg ártatlanul elítélni, ez is tök jogos, de én nem erre akarok kiukadni. Van itt még egy probléma. Annyit hagy mondjak, hogy nem véletlen, hogy ezt ebben a fejezetben meséltem el. Ugye elég nagy átugrásnak történik a pórihagyma allergiáról, meg a szenzitivitásról, meg a specificitásról, elég nagy ugrásnak történik, de nem. Nem lehet, hogy ezt itt meséltem el. A helyzet ugyanis az, hogy ez 1,73 millió, vagy 1/73 millió, bocsánat. Ez 1/73 millió, még újra mondom, még ha el is tekintünk minden más problémától, ez hajszál pontosan ugyanattól a problémától szenved, mint a szenzitivitás, specificitás, hogy egy szerencsétlen irányú feltételes valószínűség. Mert ez egy feltételes valószínűség, csak nem az, ami nekünk kellene, hanem a fordítottja. Pont ugyanaz a helyzet, pontosan ugyanaz. Mert hogy ez minek a valószínűsége? Mondom, eltekintve minden mástól. Ez annak a valószínűsége, hogy feltéve, hogy egyébként ő ártatlan, mi a valószínűség, hogy 2 gyerek meghal hirtelen csecsemőhalálban? És nézzétek meg, feltételezünk valamire, amit nem tudunk, hogy ártatlan, és megkérdezem valaminek a valószínűségét, amit tudunk, mert ez történt. Hát a fordítottja. Nekünk nem ez a szám kellene, nem arról beszélek, hogy szám jó vagy rossz, hanem nem ez kell. Nekünk a fordítottja kell. Az kell, hogy feltéve, hogy 2 gyerek meghalt, mekkora a valószínűség annak, hogy ártatlan. Ez a szám, ez egész egyszerűen nem az, ami nekünk kell. És nem az, ami nekünk érdekes. És az a probléma, ha valaki ismeri a Bayes-tételt, az könnyű helyzetben van, de kis feszültséggel a többiek is szerintem látni fogják, hogy sajnos itt baj van akkor, ha meg akarjuk fordítani. Tehát ha ki akarjuk számolni a nekünk érdekes valószínűséget, feltéve, hogy meghalt a 2 gyerek, mekkora ártatlan, mert ez lesz a releváns valószínűség, újra mondom, akkor be fog jönni annak a valószínűsége, ezt prior valószínűségnek szokták hívni a statisztikusok, be fog jönni annak a valószínűsége, hogy minden más információt félretéve, annak önmagában egy anyuka 2-s csecsemőgyilkos, mennyi a valószínűsége? Ami borzasztóan kicsi lesz. És ezért ez nem olyan helyzet, mint a férfinő 1-2-1-2, ahol ez a megfordítás észrevétlenül megtörténik. Ellenkezőleg itt most nagyon más lesz a helyzet, ha ezt megteszem. Ha valaki nek ez bonyolult, mert a Bayes-tételt nem ismeri, az fogja fel úgy, hogy 2 versengő teória van. Az egyik, hogy mindkettő gyerek véletlen egybeesésből meghalt hirtelen csecsemőhalálban, a másik, az anyuka 2-s csecsemőgyilkos. A mídói érv az legfeljebb annyit mond, hogy az elsőnek nagyon pici a valószínűsége. Ha el is fogadjuk, hogy ez igaz, az a gond, hogy a másodiknak is nagyon kicsi a valószínűsége, már pedig a 2 közül valamelyik bekövetkezett. Vagy ez következett, hogy csak egy. Igen, az ilyen fél megoldásokat eltérő, az egyik gyilkosság volt, a másikat, ezeket eltekintve, ezektől eltekintve, igen, tényleg kicsi annak a valószínűsége, hogy véletlen egybeesésből hal meg 2, de annak is baromi kicsi az, hogy az anyuka 2-s csecsemőgyilkos, már pedig a 2 közül valamelyik bekövetkezett. Tehát innentől kezdve nem érdekes az, hogy ez önmagában mennyire valószínűtlen, mert nyilván csak az egymáshoz viszonyított valószínűtlenségük az érdekes. Úgyhogy bármilyen meglepő is lehet, de ez a történet, ez hajszál pontosan ugyanarra a fordított valóság problémakörre lyukad ki. Azért mondtam, hogy nem túl életvidám a történet, nem mintha eddig bárki esetleg életvidámnak érzékelte volna az eddig tárgyaltakat, de még egy pláne nem életvidám lezárásával adós vagyok, már csak a történeti hűség kedvéért.
Clarkot kiengedték ugyan a börtönből, amikor ezt sikerült tisztázni, de addig évek teltek el. Ilyen megtört emberként jött ki, és pár évvel később, hát most alkoholmérgezésben meghalt, ez azt gondolom, egyfajta meghosszabbított öngyilkosságnak tekinthető. Meadow működési engedélyt azt bevonták pár évre rá, de sikeresen megfellebbezte és visszakapta. Van még 5 percünk. Ez azért jó, mert egy dolgot el tudok nektek mesélni, hogy ne ennyire agyoncsapott hangulattal engedjek mindenkit haza. Mehetek tovább? Tényleg, bocsánat, nem kérdeztem meg. Nagyon jó, mert egyetlen egy diát hagytam, úgyhogy ez pont ebbe a szűk 5 percbe bele fog férni. Nincs módom, erre készültem időzítésileg, nincs módom kifejteni hosszabban, úgyhogy akkor lett volna egy potenciálisan nem életvidám lezárás, az se hangzik jól, most legyen egy levegőben hagyott lezárás. Lehet lassan hangzik túl jól, de még biztosan jobban hangozik, mint a kettős csecsemőgyilkosságok. Úgyhogy legyen egy levegőben hagyott lezárás. Hadd exponáljak nektek egy problémakört, amit nem fogok részletesen kifejteni vagy megmagyarázni, de elgondolkodtató. Megint a villamoson hazafelé zötyögve lehet róla gondolkozni, alapban hagy meséljek el. Fontosak lehetnek, erre már utaltam egy pontban, fontosak lehetnek a mérőszámok, amivel én mérem gyógyszerek hatását. 3 perc az arra elég, hogy megmutassak nektek egy kicsit provokatív példát arra, hogy ez miért van így. Koleszterin szint csökkentő gyógyszert adunk szívinfarktus megelőzésére. Randomizált, kontrollált kísérlet, nagy mintaméret, az összes több problémához most félre van rakva, mert mindent jól csinál. És azt tapasztaljuk, hogy a gyógyszer működik, mert hogy tűnik a kontrollcsoportban 2% kap infarktust, a kezelcsoportban meg 1. A gyógyszer tehát csökkentette az infarktus előfordulását 6. A kérdésem az az, hogy mit mondunk. Hogy fogalmazzuk ezt meg? És mondok nektek 3 lehetőséget. A. A fantasztikus gyógyszerünk 50%-kal csökkenti az infarktus rizikót. B. A fantasztikus gyógyszerünk nélkül 100%-kal nagyobb az infarktus rizikót. Vagy pedig C. Ha én ezzel a gyógyszerrel 100 beteget kezelek, akkor 98-at feleslegesen kezelek, mert gyógyszer nélkül sem kapott volna infarktust. Egyet hiába kezelek, mert gyógyszerrel együtt is infarktust fog kapni, és csak egyetlen egy van, akinél elérek valamit. Miközben mind a 100-at kiteszem a mellékhatások kockázatának, mind a 100-zal kifizettetem a gyógyszert, vagy mind a 100 után a társadalombiztosításra kifizettetem a gyógyszert. Ha olyan gyógyszerről van szó, mind a 100-zal terhelem a beadás az egészségrendszert, miközben egy ember fog profitálni a gyógyszerből. Ezen a ponton szoktam azt kérdezni, hogy ugye milyen máshogy hangzik ez a 3 megfogalmazás? Pedig csak osztani kell tudni, hogy lássuk, ez a 3 egy és ugyanaz. Én háromszor ugyanazt mondtam, csak más megfogalmazásban. Ez az elgondolkodtató rész, azért, hogy egy nagyon rövid és ilyen lábnyelv vagy széljegyzetszerű magyarázatot fűzzek hozzá, hogy ne hagyjam teljesen azért levegőben a dolgot. Ez az első 2. Ez az, amit relatív rizikónak szoktunk hívni, amikor osztjuk egymással a százalékokat. Azért van belőle 2, mert ez mutatja, hogy ráadásul ebben van egy ilyen asszimetria is. Ez csak úgy a zárójelében. És ez a harmadik, ez az abszolút rizikó különbség, úgy szoktuk hívni, hogy az abszolút, amikor kivonunk. 2% azért 0,02, 1% az 0,01, 0,02 mínusz 0,01 az 0,01. Ez a 100-ból 1, ez ennek a reciproka. 1 per az abszolút különbség, ugye 1 per 0,01 az 100, ezért 100. Ezért van az, hogy 100-at kell kezelnünk egy végpont, úgy szokták mondani, egy betegség megelőzésére. Tehát ez a harmadik, ez meg igazából az abszolút különbség, csak még egy picit átfogalmazva. Illusztrálva azt, amit a felütésként mondtam, jelesül azt, hogy nagyon nem mindegy, hogy milyen mérőszámot használjuk. Mivel az időm lejárt, én ezen a ponton itt újra mondom, nyugodtan abba hagyhatom, hiszen deklaráltam valamennyire egy ilyen kicseresznyézett rész volt az egész előadás.
de én őszintén remélem kisebb részt azt, hogy talán tudtam nektek konkrétan is használható gondolatokat adni, hogy nézzetek rá ezekre a mondjuk orvosi hírekre. Újra mondom, nem biostatisztikusként, egyáltalán nem le akarom erre megszorítani, egyszerű újságolvasó állampolgárként, de azt még inkább és pláne remélem, hogy egyáltalán felhívtam arra a figyelmet, hogy erre rá kell nézni, és gondosan és óvatosan, mert nem nyilvánvaló problémák vannak, ahogy mondtam, félreértés és félrevezetési lehetőségek, de hogy ennek ellenálljatok, és hatékonyan tudjatok eligazodni és tájékozódni ezekben az információkban, az azt gondolom, hogy szükséges, és napról napra inkább csak egyre inkább szükségesebb lesz, hogy fellegyenek mindenki lehetőleg vértezve ezekkel a gondolatokkal, hogy ilyen formában nézzen rá a hírekre. Remélem, hogy ez az előadás tudott segítséget adni. Ha bármilyen kérdés van, nem rohanok el, kérdezzetek nyugodtan, és köszönöm szépen a figyelmet. Mondjátok a kérdéseiteket, én közben egy gyors zászlót mondok, köszönjük, hogy itt voltatok, köszönjük Tamásnak, hogy eljött, és jövő héten is jön Tamás, mert ketten, pontosabban még Molnár Botondal kiegészülő is hárman fogunk bemutatni még hasonló problémákat, ilyen aktuálisabb orvosi kérdésekből, például a Covid korából. Úgyhogy jövő héten találkozunk, de addig kérdezzetek Tamástól. De plénum előtt is, mert lehet itt külön is ideértek, úgyhogy ahogy szeretnék.